Hirdess nálunk! Légy te is a Laptiming YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit itt a nagyon furcsa Laptimingban. Ugye a Jani ezt már egy másfél hónappal ezelőtt felvezette, lesznek most olyan részek, amikor a kedvenc és nektek kedvenc, meg nekünk kedvenc régi anyagokat egy picit újra nézzük mi is együtt a köröket, emlékezünk, és esetleg olyan plusz információkat is elmondunk, amik akkor nem hangzottak el, és nyilván megkérdeztük tőletek, hogy mi a nagy igény, és azért nagyon nagy százalékban természetesen az egyik olyan adást mondtátok ti is, ami nekünk is nagyon fontos, ez pedig nem más, mint a Subaru VRC-s összehasonlítás, ami nem csak egy bizonyos esemény miatt híres, hanem azért is, mert az egyik legnézettebb adás, meg azért ilyen autókkal menni, és ez majd az adásból folyamatosan ki fog derülni, ez mindig is különleges. Úgyhogy nem is szaporítom a szót, miközben üdvözlöm a fiúkat, hanem el is kezdem azt a részt megmutatni nektek, amikor Csabi bemutatja először még az S7-es VRC-t. Ez úgy fog kinézni egyébként, hogy itt mögöttünk is megy, de ti látjátok így kép a képben, hogy mi történik. Hol ilyen? Kellett ezt nekem hallanom, miért vagyok itt? Csabikám, mi a vágyakozás? Számomra tényleg ez egy különleges pillanat olyan szempontból, hogy egy új rally autót vezetni nagyon nagy megtiszteltetés, hogy valaki idehoz és ránk bízza, de az egy reprodukálható dolog. Ezek azért autó különlegességek, és nekem Solberg mindig is ugye ilyen gyerekkori vagy példakép volt, ha rally versenyzőket nézzük, és elképesztő emocionális, hogy így vezethetjük azokat az autókat, amelyeket egykoron ő is vezetett. Ha ezeket félretesszük, akkor pedig óriási kihívás az, hogy ennyire rövid idő alatt, ennyire speciális ennyire különböző autót megpróbáljunk valahogy kiautózni. Tehát én mondtam is menet közben, mikor vittél és mutogattad, hogy figyelj, ezt mind elhiszem, de szerintem, ha most elkezdjük, akkor egy hét múlva se tartunk ott, hogy állítassuk. Figyelj, az első diffi mi lenne, hogyha 5-ös gombó 3-at csavarnánk? Szóval nem az a... Nagyon vicces, Csabi, hozzád fordulok ezzel a kérdéssel, hogy már itt elhangzik, hogy ugye mentetek, mikor ezt a beszélgetést csináltuk, akkor már azért mentetek, és a Zoli már vitt mindkettővel, de hogy azért ez egy nagyon új impulzus volt, mert azért a Rally 2 is, vagy akkor még csak R5 volt ebben az időben, az is egy vicces játékszer, de azért ezek a kocsik, ezek az aktív diffi miatt nagyon-nagyon mások voltak. Teljesen ilyen szempontból, és ugye ilyet nem tapasztaltunk semmi azóta se egyébként, mert ugye ilyet nem gyártanak már, ez az éra elmúlt teljes egészében. És valamilyen szinten ez különlegesség volt, de pont ezért nem is nagyon újra produkálható, tehát hogy mondjam. Fogalmam sincs, hogy ez az autó mit tudna, vagy mit nem tudna. Ugye én összesen azt a keveset mentem velük, se előtte, se utána, nem volt semmi közöm hozzájuk, úgyhogy igazándiból ez tényleg inkább arról szólt, hogy különlegesség, hogy egyáltalán egy ilyen autóba bele lehet ülni, és valahogy körbe karistolni vele, vagy valamennyire menni vele. Ehhez képest egyébként a köröd elég jó lesz, azt most mindjárt meg is nézzük. Ha bárkinek bármi észrevétele van a körben, nyugodtan szóljon. Tessék már, közbeszóltál te. Mozdonyfékes. Milyen finom, fiatalok voltunk még. Hát, lesz még rosszabb. Sajnos lesz rosszabb. Milyen volt a fék támnegyedikben? Hallod? Azt hittem, hogy elmegy egyenesen. Jézusom. Milyen biztos, hogy emelgeti a hátulját. Emelgeti, meg szépen mozog végig az autó, az jó. Még azt hiszem, arra panoskodtál gyorsan. Hát az lehet, fogalmam sincs. Körülbelül karácsonykor megy le, úgyhogy azért is... Elképesztően gyorsan történik egyébként nekem. Itt is befele tolja az órát, kifele mozdul a hátulja kicsit. Az mennyire vicces, nézők itt láthatják, hogy a váltó azért ezekben a kocsikban még ugye benne volt tartalékban, mert annyiszor ment tönkre a kormányváltó, hogy nagyon sokszor még a Solbergeknek is lent kellett kapcsolgatni, és végig azt néztem a belső kamerán, hogy az mennyire vicces, hogy amikor kapcsolsz, akkor az mozog, igen.
Ebben egyébként tényleg az a kis lepkeváltó elképesztően jól működött. Nem tudtam volna tovább számolni a fokozatokat, csak szólok. Igen. Nagyon durva. Úgy látom, befele tényleg sokat toltam még az elejét. Egyébként a hangok brutálisak benne. Még ezt se adja át egyébként. És hát amit ott ti bent éltek meg, az nagyon más. Hát meg nézd meg, az a jó, hogy amikor előre terhelsz és elfordítod a kormányt, azonnal reagál az autó eleje, és az, ami elképesztő jó ezekben az autókban, hogy egy pillanat alatt reagál. Na, és most úrik a majom a legnagyobb vízbe. Egyébként meg nagyon komoly kör volt, még meghallgatjuk az időt, mert azért az is fontos nekünk. Miért kultúrát, nem kézület. És rögtön milyen csöndessé válik. 43,500 Azt a... másodperc. Az gyors. És ez ebben az időben egyébként egy nagyon jó időnek számított, mert ugye hasonlítgatjuk a minden terrődhöz. időben jónak számít. Igen, mondjuk a 43. Egy nagyon szép tiszta kör volt. Emlékszel-e bármi különlegességre belőle, vagy csak így jó volt visszanézni? Jó volt visszanézni, és tényleg azóta se volt még megközelítőleg ilyen vezetnivaló autó, de hozzátéve, hogy igazándiból tényleg az, hogy ennyi mindent lehetne állítani, ezzel biztos, hogy sokkal jobban lehetne menni, hiszen gőzünk sem volt, vagy nekem arról, hogy mire lehet számítani. A tapadás határon próbáltunk menni, de hogyha az autót tényleg ez a sok beállítással még finomabban lehetne hangolni, hogy a bejáraton ne legyenek ezek a mozgások, akkor valószínűleg ezzel még gyorsabbat lehetne menni, mert az autó, annak ez semmi nem volt, szerintem. Jani, mielőtt a te köredet megnézzük, egy kis forgatástechnikai mese a nézőknek tőled, hogy soha többet nem raktunk volna már egyébként egy adásba két ennyire eszeveszettő komoly kocsit egybe, mert azért az kiderült, hogy nyilván a nézők is a komoly autókat jobban szeretik. Itt egy picit szerintem túllőttünk a célon. Hát ugye olyan szempontból talán nem, hogy olyan nézettsége lett, mint két adásra, hogy 4 adásnak egyszerre. Úgyhogy nagyon különleges lett, igen. Hát már most nem így választanék, tehát most 2 külön adás lenne belőle. Akkor talán sokkal jobban lehetett volna velük foglalkozni. Igen, nekem is egyébként ez maradt meg bennem, hogy amikor Zoli vitt, akkor magyarázta nekem is, hogy itt nézd csak, hogy itt ez a kapcsoló, ez az első diffi, a gázadásra 10 állás, meg fék, ugye, gyakorlatilag ha elveszed, akkor 10 állás, ez a középső, ez meg a hátsó, ugye, új modern autóban ilyen nincs. Úgyhogy, és nyugodtan tekergessem, és mondtam neki, a ProDrive-os mérnök mit mondott, melyik állás jó aszfaltra? Mondom, az nekem több. Pont most fogom elkezdeni tekergetni. Én pedig utána is mondta egyébként, már mondtam neki, hogy szerintem jobbat lehetne vele menni. Ugye ez az autó jobban illet szerintem az én vezetési stílusomhoz, csak a másik a kedvencem. És akkor mondta, hogy de jó, akkor menj még, és akkor tekergessed, és akkor próbálgassuk. Hát mondom, hogy még aznap nem tudom hány adásra kellett forgatni. Na lássuk. Tudod, mi az érdekes, hogy ezekkel az autókkal, aminek ennyire jó a tapadás és ilyen jó a stabilitása, elütötte a bóját. Elütötte a bóját, és ezt a pillanatot azért megállítanám, mert nem tudom, tudja, hogy időre kell menni. Miért nagyon nagy a különbség ebben a két kanyar kombinációban, tehát az 1-es, 2-es, 3-as kanyarban, kettőtől között mindig óriási különbség. Egy, Csabi kultúráltabban megy és mindig a rázon, te pedig mindig kerülöd a rázót, és ha lehet, keresztbe próbálsz autózni mindennel. Hát nem ez a cél. Ugye én Csak így sikerül. Igen. Én nagyon nem szeretem, ha az kocsi ortolós, és gyakorlatilag mindig ez az első 2 kanyar, vagy igazából 3, amikor rájövök, hogy mennyire lehet megmozdítani, meg hogyha nagyon berántam, akkor... Tehát nekem ez mindig ilyen kicsit kitapasztalás jellege van, és akkor itt rájössz, hogy mennyire mozog, és főleg úgy, hogy ő elmondja, hogy ortolós az autó, biztos, hogy ide úgy fogok bemenni, hogy én provokálom, hogy menjen a hátulja, hiszen ha megvárom, hogy ortolós, akkor csak így csúszkálnék az órával. Én élvezem is, ha a kocsinak mozog a hátulja. Tudom, hogy hülyén néz ki, hogy beleülök egy ilyenbe, és a harmadik kanyarban már keresztbe csúszok, de így legalább rájössz így ezekre a finomságokra, hogy sokszor ugye sok autóval az majd túl nagyot rántok rajta, és akkor így lekörzőzöm az egészet. Igen. Szerintem nem annyira vészes, mert itt, ahogy ugye ebben a kocsiban az volt a különleges, hogy ahogy visszalépsz a gázról, ő megoldja, hogy visszahúzza egyenesbe, meg egyébként nagyon sokszor így gázzal végig lehetett vinni a kanyarokat. Nem volt lassú, de azért hát lehet ennél gyorsabban Persze, menni ebbe a lehet. kanyar kombinációban. Ugye ott már 6-osban Hát, már de egyébként igen, tehát megcsúszott, de aztán megint átment ortolósba a kanyar Igen, közepén, igen. tehát hogy ez nem volt olyan jó így. Az 6-os volt, de nem aggódtam egy percig se, hogy akkor... Hát itt is az volt, hogy egy nagyon nagy bekormányzás, és nyitok rá. Az autó, tehát ott nem volt. Mutatom a problémát.
indexel a kocsi, ezt soha nem vettük észre, Eduard hívta fel a figyelmet rá, konkrétan beleakadt a kezed itt a kapálózásban, és az indexel elmész konkrétan a reptérig nagyjából, mert végig indexel a kocsi egész úton. Nincs közel az index. Ráadásul jobbra indexelsz, tehát hogy Egyébként ezt nagyon taktikus. Nem tudom, hogy én képes lenni. Közben pont beledumáltam, de Csík azt mondja a Csabinak, hogy nagyon megbízom benned, és hogy viheted bármire, és erre válaszolsz, hogy ezt respektálom, mert én biztos nem adnám oda a sajátomat így. Azt tuti. Tehát amikor a Porsche-t kellene odaadni valakinek, és nyugodtan üldögélni. Nagyon fontos képmegállítás, a váltó használata, váltófül. Hát igen. Meséljük el a nézőknek, hogy ezt a váltófület hogy kéne használni, amit a Csabi tudott, csak te Én régen sok Solberg videót néztem, és láttam. És azért tudtad, hogy hogy kell? Hát nem tudom, de annyira, az a fül annyira ikonikus, hiszen se előtte, se utána nem volt ilyen autókban. Ezzel még szerintem kevésebb baj van. Majd mikor visszafele váltak a sikán előtt. Szerintem De itt így is megfogod, nem? Aha, akkor De nyugodtan megmagyarázhatod itt is, hogy mi a probléma, hogy a nézők értsék. nem tudom, nekem ez így nem esett kézre végig. Egyébként ugye majd később beszélünk, hogy mentem a másikkal máshol itt, ott is én végig ezzel küzdöttem. Nekem annyival jobban kézre esik, ha itt lenn van a... De ugye hivatalosan nem kéne elengedni Nem. a kormányt. Hát pont az lenne a lényege. Igen. Ugye egy kinyitsz, és akkor ugye ezt csinálod gyakorlatilag a Igen, tehát felváltásnál. A másiknak. egy vagy két ujjal felhúzod a fokozatot, Igen. és kettővel Igen, visszalögdösöd. de igazából majd ott áll is meg a sikánnál, mert az szerintem... Egyébként a indexnek a méretét azért azt mutatom a nézőknek, Igen. hogy tényleg Azt messze is szerintem van. talán Abba az hogy az tudod egy, belenyúlni? talán az egy széria alkatrész. Az biztos, hogy nem én nyúltam bele, mert nem éred el. Az valahogy úgy oda. Nagyon kemény. És akkor már el tudod fordulni. Jó, ő is jól. leúszta a hatodikot, csak hogy ne legyen baj. Igen. Ugye ez itt az aktív hajtás miatt, hogy ugye ő tudja és betapadjon, nagyon nyomni kell a gáz. Igen. Tehát, hogy gyakorlatilag Igen. állni kell a gázon. Olyanokat is csinál, hogy amikor levágba betesszük, és ugye leteszem a levágba, akkor ugye gondolnám én, hogy majd elkezdünk kifele csúszni, de olyankor a hajtást a külső kerekekre adja rá, és belülről elveszi, és gyakorlatilag bent tart. Tehát, hogy akkora tempóval kell már, hogy csúszunk kifele, tehát, hogy nagyon Őrület. intelligens így a hajtása, csak nyomni kell a gázt. Úgy nézett ki, mintha kicsit elmelegedett volna már az elején, mert nagyon tolta, nem? Igen, mocorgott már nagyon. Meghallgatjuk még az időt. Na, Az első kör ideje 43.624 egy tized. Egy picivel volt ugye lassabb, mint a tied, és akkor most átállunk az S12-re. Han és Brian autója mellett rengeteg kulisszatitok és elmebeteg Verda a csatornán egyenesen Japánból. Szétadom a csávót, hogy makkorcipőbe és öltönybe egy ilyen autóval kijött. A kipufogót még ki tudták egyenesíteni. De hát ezt kapta. Na, így van. Közel 30 rész arról, hogy a Szigetországban gyakorlatilag minden tuning megengedett. Kattints a Japán Special lejátszási listánkra és éld át velünk az autósok mennyországának élményeit. Hirdess nálunk! Légy te is a Laptiming YouTube és social felületeinek partnere. Csatlakozz az 1 millió egyedi megtekintést elérő YouTube felületünkhöz. Irányított kampány lehetőségek, egyedi műsorok, kérd te is személyre szabott ajánlatunkat az info@laptiming.hu e-mail címen. Csatlakozz hozzánk! Ez azért sokkal jobban néz ki ez az autó. Igen, egyébként Ez egy nagyon izgalmas kocsi. Gyakorlatilag volt ilyen választós műsor, most elég sokat felvettünk belőle, és azért ez a kocsi mindkettőnél többször jelentkezett, ez egy csoda. Hát például, hogy csak megnézitek a hátsó szárnyat, ugye az előző, az ugye egy S7, S8 hibrid, Igen. az a kocsi. Itt ugye mennyivel fontosabb volt már Mármint itt az nem úgy aero. hibrid. Igen, a kettőnek a keveréke. Ugye itt a régiben csak így a külső, ugye amit Persze. utólag rá is raknak sok utcaira, de ebbe már minden. Ez a híres sajtreszelő. Plusz alul ugye a hátsó kerék mögött is van egy kis spoiler, Igen. felül ugye a tetőn is van még egy plusz, hogy pont rávezesse tehát annyi minden plusz van itt. Ugyanakkor ebből a beállításból, meg ebből a képből azt látom, hogy ez a kocsi egy picit magasra van állítva nekünk. Igen, de Kíváncsi vagyok. De egyébként ez még annyira szép széles is. Tehát a másik az szélességében olyan széria közelibb, Kulturáltabb, egy kicsivel, igen. ez meg olyan fiúsabb kiállású. igen. János, a rajt, hogy azért azt meséljük el a nézőknek, hogy ugye ezt itt felváltja a második fokozatot is magától a kocsi. Tehát, hogy Igen. meséld el azt, hogy épp észre azt hogy lehet felfogni, hogy beraksz egy sebességbe egy autót, de nem kell hozzá kuplungot nyomni. Tehát, hogy olyan, mintha egy automataváltós kocsival mennél egy darabig, aztán visszaadja. Meg csak kicsit stresszelt az Zoli, mert amikor vitt, akkor mondta, hogy ha te mész először,
akkor ugye ezt kell megelégíteni, meg ezt, és ugye egy mellette van egy kis kijelző, és ott kapcsolgat, hogy ezen ennek a számnak kell stimmelni, azon annak a számnak kell stimmelni, és ha minden szám stimmel, akkor tudod megcsinálni. Tehát amikor odaálltam a rajthoz, ugye végig kellett néznem, hogy stimmelünk el, mert ugye amúgy nem fogja megcsinálni, és akkor utána pedig egy ilyen nagyon furcsa érzés, hogy tényleg nyomod a féket, ugye gyakorlatilag beváltasz, és utána letaposod a gázt, és ugye akkor indul az autó, amikor elengeded a féket, tehát nem kell kuplungolni. Tehát, hogy ha ezt benyomogatod, akkor ő tudja, hogy ez most egy ilyen rajt lesz, és utána meg az volt a vicces, hogy mondom, hogy jó, hát majd váltok egy harmadikat, mert azt már nekem kell. És hát az ilyen nagyon hamar jött, tehát hogy ez a és akkor jaj, már nekem kell itt hadonáznom, és akkor tudod. De egyébként ez fizikailag ez nagyon durva, hogy nem kell kuplungolni, és mégis valami megoldja. elmebeteg időt is gyorsult, utána ugye nézegettem a 1,7 vagy valami ilyesmi volt a 0,60, tehát hogy valami borzasztó. Mennyivel nagyobb élmény egy ilyen autóval ilyen gyorsulni, mint valami villany csodával? Igen. Nem? Igen. Hát ez valószínűleg egyébként nekünk, egy modern embernek már lehet, hogy nem. Nem, ezzel akkor is élmény, ez egy élmény, egy villanyautóval gyorsulni, az semmi extra szerintem, vagy hogy mondjam, az csak inkább kellemetlen élmény, mint jó. Ugye, ami a legfőbb különbség a két autó között, egyrészt, amit most pont említettek, hogy a áttételezés ennek hosszabb, tehát ugye már nem ugyanabban a fokozatokba kellett menni. A másik meg, hogy a kormány áttétel is teljesen más, ez sokkal közvetlenebb volt, tehát ebbe is modernebb volt. Kisebbeket kellett Igen, hogy fordítani. gyakorlatilag ilyen mozdulatokkal vezeted, és itt például ugye nekem ezeket a túl nagy rántásom, az néha a rossz. Tehát te teszed bele ortolósra az autót, azzal, hogy túl nagyot rántasz. A másik, amit észrevettem, és nagyon furcsa lehet, nyilván miután én nem tudtam vezetni, nem tudom milyen ez belülről, hogy olyan, minthogyha annyira nyomatékból menne, hogy nem hallod, hogy forog. Tehát kívülről nem hallod, mert csak a váltásoknál, mintha nem ejtene vissza, nem csak így mész, és csak kapcsolgatod a fokozatokat. Szerintem a Mini volt jobban ilyen, nem? Lehet, a Mini, Mini, igen. igen. Volt ilyen, hogy nem hallod, hogy csak hogy megy, és ugye nagyon hamar elfogytál. És Ebben villog a lámpa, hallottad. igen? Meg ugye nekem ebben az volt, hogy talán ez a versenyautók, ilyen versenyautók között ezáltal legközelebb egy szívómotorhoz. Nem? Tehát, hogy végig érezted, hogy leadja, és hogy, tehát, hogy nagyon jó összefüggés volt a gázadás meg a között, hogy reagál a kocsi. Tehát, hogy... Mindegyik fokozat, a végáttétele hosszabb. Igen, nagyon nagy alulkormányzottsággal mentél a kanyar közepén. És ez, hogy itt végig padlón át menni, Azért ott bele kellett. Egyébként pont ezt akartam mondani, hogy tudva azt, hogy mi fog történni Csabival, azért te is az átmenetnél te is kétszer megmozdultál. Igen. Egyébként egy picit olyan, mintha egy gyorsított felvételt néznék. Esküszöm. nem tudom, nekem olyan jó hallgatni, hogy most is a hangját. Jobb elsőnek menni, mert akkor nem ülsz és várod. Atya úristen. Meghallgatjuk az időt. Ez lazán ezt. 43.316, most tartunk ugye 42.800-nál. Tehát, hogy ez akkoriban egy... Hát és szerintem fokozottan igaz, amit Csabi mondott. Ez az autó meg főleg. Persze. Ezt ha tudnánk tekergetni, meg állítgatni, én nem tartanám azt se kizártnak, hogy 41 valami. Nagyon durva. Pedig Zoli direkt szólt, hogy figyeljek rá, és annyira... Milyen jól leizzadtál, nem? Hogy nem nyomom, de mégis ott volt egy pillanat. Különbségek? Ugyanúgy megy, szerintem ennek egy kicsit olyan intelligensebb a futóművel, kevésbé húzódó. Igen, elég hamar jön a hármas. Meg azért ez a rajt, ez mindkettőtöknek úgy kiadta, azt kell mondanom, hogy nem, semmi dolgod vele. nem nagyon kell gondolkozni. Ugye ez benne a könnyedség, hogy nem tudod még a kuplungolásjában. Most nézőknek mutatom, hogy a Csabi nem engedi el a kormányt, és hogy mennyivel tisztábban használod a váltót, mert volt egy visszaváltás. Igen, ott volt egy ennyi csak. Úgy érzed, hogy ez a kocsi annyira ott van az úton, hogy ez És ennyiből visszavált, tehát elképesztő. Hogy egy minimális Igen. érintéssel. Tehát így tényleg minden kézre áll, minden úgy van. olyan, mint hogyha fölvenni a végén, abba hagytam, én újogtam, elkezdtem kikapcsolni mindent, de ott benne a kocsiban újra szerelmes lettem, bár ezt a feleségem ne hallja, de majd kicsit kocsi. Majd ezt is kicsit Hopp, egy kicsit ott már lelógott. rá, akkor egy nagyon szép csúszásba fordult. Viszont nem rakta fel a hatodikat, mert nem. Na, mi volt a probléma?
Elég széles, igen. Először a... Mi a kocsi vagy a pálya? Mi az elég széles Picit, ha haver? visszamész, szerintem az egyik probléma az látszik a legelején. Ugye tekergetek. Nagyon picit vissza tudsz menni. Megpróbálom megfogni. Igen, ezután gyakorlatilag. Egy nagyon szép csúszásban. Aha, nem széles, közel. igen, már ott széles. Ott széles lett a legelején. Nem Igen. ment elég közel a belső Igen, gumihoz? igen. Aha, ott egy több hely volt, úgy látom, meg itt már nagyon, igen, mert én úgy éreztem, hogy a jobb hátulja lóg egy kicsit le, és utána akkor inkább nem küzdök vele nagyon. Én ebből a képből azt látom, hogy be akarsz állni a parkoló autók közé, de az egy másik kérdés. Azért alapvetően végignézve a sztorit, mázlink volt, mert tökéletesen jól tudtad, hogy nem kell rölködni és nem kell megpróbálni befordulni. Viszont itt a vége felé, azért amikor már teljesen oldallal csúszik, itt volt esély arra, hogy megakadjon. Hát mindenhol van esély, persze. Most Ennyi, jó, hogy nem sóderágy volt. De ilyenkor direkt hasznos, hogy le van húzva minden ablak. Szerintem széles volt a kijárat. Szerintem is meg az, hogy nem rakta fel a hatodik. Milyen szép nyújts, milyen mélyen beleállt azért a homokba. igen, Szerintem azt Nagyon mondom, durva. akkor ideges, hogy az a baj, És akkor gyakorlatilag a legviccesebb rész, hogy benne van, hogy van, visszaérsz, szerintem nem menjen másik. és az a kérdés, hogy mehetek-e még egyet. Megpróbálhatom újra? Figyelj. Figyelj, ment. Valamit akar. Mi van? Azt mondtam, hogy nem megy még engem. De azért Megpróbálhatom újra. Zoli milyen nyugodtan kezeli. Nézd, kisfiú, megpróbálhatom újra. Húha, jött egy belső takarítással. Az egyik a megpróbáltam újra, a másik meg a jössz egy belső takarítás. Egyébként Zoli nagyon nyugodtan tűrte azt, hogy mi volt. Tehát, hogy mintha... Később is ugye azért sokszor találkoztunk vele, mindig azt mondta, hogy ő teljesen nyugodt volt, hogy ránk bízza az autóit. Igen. Úgyhogy Még itt azért megnézhetjük, a második körét egyébként a Csabinak nem mértük meg, csak leautózhatta, de így is az első köröd alapvetően gyorsabb volt egy tizeddel, tehát az már 43-2. Nagyon durva. Itt vannak az idők gyakorlatilag, hogy 43-2 lett a 222. És hát így álltunk akkor, aha, hogy gyakorlatilag a második autó volt, mert ugye csak egy gokárt volt előtte. Nagyon-nagyon meleg. hát azóta ugye jött, hogy még van erre a VRC is, amivel mondjuk nem mi mentünk, de ja, a C3. Hát az nem számít ilyen szempontból. Igen, mert egyébként az, hogy ezzel ti mentetek azért nagyon nem Igen, mindegy. tehát azért mondom, hogy egyébként ezt meg ugye majd azért nézzétek meg, mert szerintem sokan nem láttátok ezt az adásunkat, ugye ebbe sokkal jobban átjön a hang. Tehát Pont azt a én részt azért akarom most imádtam ezt a megmutatni. felvételt. Pont azt a részt akarom megmutatni. Ez gyakorlatilag egy normál rallypályás teszt az S12-vel. hú, de hangos. Látszik az a néhány kapcsoló is a Ez középkonzolon. nagyon durva. Zoli, mint egy ilyen taxisofőr, nem? Egész nyugodtan. János, mesélj egy kicsit erről az élményről, mert azért ez viszonylag kevés embernek adatik meg, hogy ilyen autót ilyen éles, tényleg versenykörülmények között kipróbálhasson. Fáztatok, vagy mi volt veletek? Hideg volt. Itt, Ugye ez mi? Ez március eleje, jó, vagy csak a valami? maszkra Nem, ez év gondoltam, végén. Ugye te. ez a Aha. Rally, Zemplén Rally, mikor a Rally Hungary az volt, ugye arra készültünk, és a verseny előtt 2 héttel, ugye én nekem a Evo 9-essel volt a tesztem, az is valamelyik képeken. Igen. Tehát én alapvetően az Evo 9-en mentem, de a Zoli eljött autóztatni. Azt hiszem azt is valami Nyerteseket, igen. Jótékony célra felajánlotta utána az összeget. És hát itt a János fején a GoPro milyen jól mutat, nem? ez a zene, Nem én kértem alá. Itt már egyen jobban használod a váltót. igen. Itt is lesz azt hiszem olyan, hogy előre nyúlok.
És hát a legviccesebb majd még mesélj még a nézőknek, még azért a feleségednek majd egy mondatát fogom bevágni. Ja. Hát, és ugye az volt a lényege, hogy a Zoli gyakorlatilag mondta, hogy menjünk már vele, meg hogy én mit csinálnék másképp, és mondtam, hogy jó, de akkor először menjünk úgy, hogy ő visz, és ugye láttam, hogy tehát nálunk sokkal durvább féktávokat vett, tehát úgy oda ment a kanyarokhoz, és akkor ugye meg második körre, mert mentünk egyet, mondtam, hogy csak figyelek, második körre meg mondtam, hogy én miket csinálnék másképp, hogy itt nyomjad nyugodtan, és akkor utána ugye belehajszoltam egy hibába, mert igen. Egyik kanyarból annyival gyorsabb jöttünk ki, hogy utána már nem volt a féktáv. Nem ért oda, vagy túl gyorsan ért oda. Ugye pont ezért raktunk le ilyen egy gumikat, hogy azon simán átmész, ha baj van, tehát hogy pont ezt akartuk próbálgatni. És akkor utána volt ugye, hogy mondta, hogy jó, de akkor vigyem én. És akkor én azt gondoltam, hogy nem történt semmit, tehát vittem, ahogy kényelmes, meg még mondtam is neki a végén egy kanyarba, hogy szerintem ez 6-ba elférne, de azért tiszteljük meg a kocsit. És akkor utána ugye a végén az interjúban mondta, hogy hát én ott egy fokozattal feljebb mentem, mint ő. Igen, tehát, meg hogy ott azért fehéredett igen. már, tehát mondta, hogy ez már nem kényelmes a jobb oldalon, tehát hogy érti, meg tök jó volt, csak hogy azért túl sokat mondjuk el, hogy azt viszont mondta, hogy úgy fékezek, mint a anyukája. Igen. Tehát, hogy én nagyon messziről fékezek, viszont feltűnt neki is, hogy a sikán, vagy az ilyen lassítókon én már gázzal megyek át, tehát sokkal gyorsabban jövünk ki belőle, és hogy ugye azt mondta, hogy a gyors kanyarokban sokkal gyorsabban megyek, mint ő. Úgyhogy érdekes tapasztalat volt, mert az a furcsa tényleg ebben az autóban, és szerintem ez Csabi is megerős, amikor benne ülsz, és úgy működik, nem tűnik fel, hogy te már ennyire elválod ezeket a dolgokat. Tehát annyira magától érted, ha állsz a gázon, annyira magától értetődően bevesz kanyarokat. Hát pont ez a baj, ha meggondolod magad egy ezek kicsit. a kocsik szerintem olyanok, hogy elhitették, hogy bármit meg tudsz csinálni, és igen. Egy idő után ennek azért vége van. Tehát hát pedig ugye ezekben nincsen elektronika, már mint úgy értem, igen. hogy nem menet stabilizátor, meg igen. ilyenekkel dolgozik, hanem ezekkel az aktív hajtás dolgokkal. Igen. De hát a fizika határa ugyanúgy ott vannak, úgyhogy pont azért mondom, hogy szerintem ahhoz, hogy ezzel rendesen tudjon valaki menni, ahhoz sokat kell vele edzeni. De akkor mondjuk abban megegyezhetünk, hogy az S12-vel lehetne mondjuk 42 vagy 42-n belül menni, hogyha egy picit gyakorolnátok? Biztos, hát azóta a pálya is egyébként változott már egy picit szerintem. Egyébként még azt akartam volna, hogy pontozzátok már, hogy a köreitek milyenek voltak, mert azt sose csináltuk, hogy belülről ti mit éreztek, hogy mennyi van még benne, mondjuk először az S7-es kör, János. Abban azért volt rángatás, volt kóbászkodás jobbra-balra. Na hát én ezt ilyen 8-asnak mondanám, én teljesítményemet. Aha. Csabi, tiéd S7-tel, mert azért az egy egész tiszta kör volt. Fogalmam sincsen, hogy őszintejek, annyira régen volt már, úgyhogy ezt elég nehéz megítélni. Nem tudom, azt utána akkor ott elvontam szerintem, hogy milyen az érzés. Nyilván ezekkel az autókkal tudjuk legkevésbé kiautózni talán a határokat, mert ennyire sok állítási lehetőség van, mint egy utcai autóval, amin van egyféle állítás, maximum, mit tudom én, most a váltót, hogy használod, vagy ilyesmi. Azt szerintem sokkal jobban el tudunk a határáig jutni, mint mondjuk egy ennyire különleges versenyautóval. És maguk a kocsik, hogyha egy 1-től 10-es skálán kell őket mondjuk az eddig megtett 900 autóból értékelni, mondjuk az S7? Az nekem 9. Aha. Csabi? Mindenféleképpen szerintem is, hát ez mindenképpen különlegesség volt. Nem, én inkább azon gondolkozom, bocsánat itt, hogy azért ezekből az időkből is látszik, meg általában azért látszik, most nem azért, hogy magunkat fényezzem, mert nem mindig vagyok, sőt, legtöbbször azért lehetne jobban menni, de azt gondolom, hogy szégyenkezni se kell véletlenül se, tehát hogy azért ezekből az időkből is látszik meg sokszor van, hogy a tulajok is beülnek, akik az autót jól ismerik, csak a pályát nem, de hát a Kakucsring, tehát milyen pályaismeret van ott, ez nem a Nordschleife. Tehát, hogy az a 3 kanyar van, amit be kell venni kb. Szóval, hogy szerintem nem szoktunk egyáltalán rosszul menni, én azt gondolom. Van olyan autó, amit esetleg túl kimélünk, mert valamiért kicsit öregebb, vagy kicsit a műszaki állapota olyan, vagy valamilyen előítéletünk van nálam, ez néha előfordul, ezt be kell látni, nem ennél az autónál. Pont ezt akartam, hogy ezt a kettőt nem kiméltétek. Nem ennél az autónál. Itt inkább az a vegyes dolog, azt nehéz átlépni, hogy ez tényleg nem egy reprodukálható autó, ez nem egy szériaautó, ez egy
ultra különlegesség, hogy ne kíméld, azért menjél vele gyorsan, de azért valamilyen szinten vigyázni is kéne, és látszik azért, ha gyorsan megyünk, könnyen benne van, hogy egy picit sok lesz. Ez nem volt egy nagy dolog, mégis picit sok, és már is lecsúszol az útról. És egyébként ez nekem azért tetszik, mert hogy ez is mutatja, hogy nem spóroltok meg, hogy azért mindig határon vagytok, amennyire lehet. Tehát ez a másik, hogy a köridők, azért abból látszik, hogy muszáj, hogy haladjunk, és tényleg próbálunk vele a körülményekhez képest haladni. Minden autóra elmondható szerintem, hogyha lenne még egy 5 kör bemelegítésünk, ahol tényleg megismeri az ember jobban, esetleg állít valamit, vagy persze mindig ugye elmondjuk a gumikat, elmondjuk a guminyomás, stb. Hogyha mindent még teljesen optimalizálnánk, nyilván gyorsabb lenne, de hát nem erről szól a műsor, akkor az mindegyik autónál lehetne igazándiból. Szóval én általában azt gondolom, hogy bár közben nem érezzük, de azért ezek teljesítmények szerintem, és tényleg nem azért, hogy magunkat fényezzem, de azért általában. És az, hogy egy nap megyünk, 8-10 műsort forgatunk, és tehát az van, hogy 20 autó. Van, hogy 20 autóval is kell menni, a végére elfáradunk, mint a kutya. Tehát, hogy Másnap, mikor, emlékszel, mikor azzal, hogy mentünk? másnap, aznap nem emlékszünk rá. Egy belső info csak a nézőknek, hogy a következő adásokhoz rakjuk össze már a narrációkat, és János írta, és küldöm a fotót egy Taycanról, hogy Panamera. Bocsánat, Panamera. Nekem is átküldte, de én is emlékeztem rá. De visszaválaszolt, hogy nem haragszol, hogy én úgyse tudom, hogy a képet látom, hogy ezzel ment. Igen. Az milyen kellemetlen. Na hát legalább a Subaru-ra és emlékszel. tovább küldtem neki, hogy te tudod, és Nem. Szóval, hogy na bocsánat, és akkor röviden az autó az szenzációs volt, az autó az nem csak azért, mert nagyon nézett azért, hanem eleve hát ez a rally világ egyik ikonja, hát most ha tetszik, ha nem, Abszolút. Tehát, hogy alapvetően. És tényleg a szívünkhöz nagyon közel álló. Sajnos én azóta nem mentem vele, egy centit se, de... Zoli se sokat. Nem. Egyébként ő nem használja? Nem, ő sem használja. Nagyon ritkán. ritkán. Rally ment végig vele kétszer, és ugye másodjára valamelyik gyorsban kigyulladt egy picit, tehát azóta szét is van szedve. A kocsi nincs egyben jelenleg. Úgyhogy kicsit követtem a történetét az autónak. S12 pontozás? Hát akkor az legyen 10, hogyha a másik 9 nekem volt, is az nem? 10, és nekem érdekes, ott a körömre azt mondanám, hogy 7, tehát hogy ennél rosszabb volt, mint az S7-tel. Én nem tudtam akkor hirtelen ráérezni erre a kormányzás, minden. Meg ugye az is engem ott jobban zavart, hogy ugye azt gondolod, hogy beülsz az S7 után, és ugyanott kell váltani, és nem, mert ugye a komplett áttétele más. És ugye az pont, ahol Csabi megcsúszott, szerintem az is gond volt, hogy ha ott 5-ben mész, akkor nagyon fennmész, ha ráhúzod a 6-at, meg kicsit beesik. Tehát ott is ugye gondolkozni kellett azon, hogy pont beleváltasz-e. Hát és pont amit Csabi mondott, hogy ennyire kevés gyakorlásból, meg ennyire kevés melegítésből azt eldönteni, hogy ott 5-kel vagy 6-kal jössz át, azért az egy nagyon erős döntés, 2, hogy azért az egy igen. picit hát parás sztori. Meg mész egy ilyen az ugye ezzel a kocsival, vagy ilyen autókkal iszonyat gyors kombináció, hát még dob is, 130-al és akkor közben mész felé, és akkor most váltsak, ne váltsak, miközben ma az kéne, hogy... Igen. És akkor még a futóművet is lehetne állítani, nem csak a hajtást, igen, hogy mennyire rugozzon be, meg ki, meg mit csináljon, szóval, hogy ez egy hatalmas erdő, amiben így beledobnak, és akkor tessék, élvezd és menjél gyorsan. Zárszóként figyeld, feleséged. Ez a legfújibb. Hát nem így lassítok, azért így messzebbről próbálok egy kereszteződést. Ő, aki az utcán is vezet, azt kérdeztem tőle, hogy mi volt a legnagyobb különbség, mikor vitt a férjed? Hát én nem így lassítom. Srácok, jó, ez egy nagyon izgalmas... izgalmas... gyorsítani, így gyorsít. Igen. Gyorsítani? Hát azt gondolom, ugyanúgy a pedál kell csak nyomni. Lenyomod, azt megy. Ez volt az első visszaemlékezésünk, köszönöm szépen. Köszönjük. Annyi, hogy tedd már be így végtelenítve a hangját, és akkor csak... A köröket? Igen. A Subaru-nak vagy a felesége? A Subaru-nak. Mind a kettőnek be lehet. Egyébként ebben az adásban az is elhangzott, hogy újra szerelmes lett, úgyhogy Az egy nagyon aranyos mondat volt pont ezen a teszten, ugye az Zoli neked mondta, hogy duplán nem aggódik, mert hogy a két szerelmével megy. Igen. Ez tehát, hogy tudta, hogy a kocsit is imádom, meg hogy még a nejem is mellettem ült, tehát mondta, hogy ő most nagyon nyugodt, hogy... Nagyon durva. Ebből nem lesz baj. Igen. És az mennyire kemény, hogy már ez a teszt is 5 éve volt. Ó, nagyon megy az idő. Igen.
Ezek voltunk mára, jövő héten új autót láthattok, tehát új adást, még nem a teljesen új verziót, hanem egy tavaly fölvett, tehát egy 25-ben fölvett új adást, új autóval, úgyhogy tartsatok akkor is velünk, addig meg nézzétek a csatornát, meg iratkozzatok föl Facebook, Insta, YouTube, és akkor 2 hét múlva jövünk egy újabb emlékkel. Sziasztok! Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.